Sziasztok és nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit! Az északi, avagy skandináv mitológiát feldolgozó sorozat 8. részének témája Asgard, az Ász istenek birodalmának fala. Ez egy nagyon fontos történet. Nem maga a fal az, ami fontossá teszi, hanem a mögöttes mondani való. Asgard technikailag nagyon jól védhető, ugyanis nehézkes bárkinek oda menni. Van egy híd, egy szivárvány híd, aminek a neve Bifröst. Amikor az égbolton megjelenik egy szivárvány, az a Midgardot és Asgardot összekötő híd, az istenek hídja. Bifröst az emberek számára csak nagyon ritkán látható, illetve ha bárki, aki nem isten, rálép, az abban a pillanatban szénné ég. Tehát mondhatjuk, nem sok esély van arra, hogy bárki vagy bármi megtámadja Asgardot. De nem úgy, amikor eljön a Ragnarök. A világmindenség végén a szivárványhíd jelentéktelenné válik. Feltételezzük, hogy Odin tisztában volt ezzel, ugyanis nagyon sürgette, hogy építsenek egy falat. Ismételten kiemelném, ez lesz Asgard első fala. Vagy ez lesz a fal, amelyet az ázok és a vánok háborúját követően újjáépítenek. Nem tudjuk pontosan. Lényeg a lényeg. Asgardban feltűnt egy új alak. Egy nagy darab férfi, aki első ránézésre egy kovács. Vele volt a lova, egy szürke csődör, Svadilfári. Svadilfári jelentése szerencsétlen utazó. A kovács kijelentette, hogy majd ő megépíti ezt a falat. Olyan kitűnő lesz, hogy se óriás, se troll, se törpe, sem pedig halandó nem lesz képes áthatolni rajta. A fal megépítésének ideje 3 évszak. Egy tél, egy nyár és még egy tél. Tehát 18 hónap. A fal megépítésének ára 3 dolog. Először is Freyja istennő keze. Másodszor a nap, ami melegen tartja a világot. Harmadszor a hold, ami éjszaka világít. Freyjával kapcsolatban fontos, hogy eredetileg egy ván istennő volt. Az Asgardban tartózkodásának oka az, hogy Tús volt, egy zálog. Ennek következtében gyűlölte az ázokat. Ennek gyakorta hangot is adott. Az istenek összegyűltek és tanácskoztak. Mindenkinek megvolt a saját véleménye, csak egy valaki hiányzott. Loki. Loki szerint figyelmen kívül hagytak egy nagyon fontos dolgot. A kovács javaslata lehetetlen feladat. Fontos kiemelni, hogy a tanácskozás idején az istenek meg vannak győződve arról, hogy az építőmester, avagy a kovács egy ember. Tehát egy ilyen munkát egy ember soha nem lenne képes elvégezni. Loki azt tanácsolta, hogy a feltételeket ők szabják meg. Először is, a lován kívül senki nem segíthet neki. Másodszor, a fal megépítésére 1 évszakot kap. 1 telet, 6 hónapot. Az istenek nem értették, hogy ennek mi értelme van. Loki úgy érezte, hogy gyerekekhez beszél. Elkezdi építeni a falat, nem fejezi be. 6 hónapot dolgozik ingyen. Feleslegesen. A 6 hónap végén elkergetik, akár meg is verik, aztán a már elkészült alapot majd az istenek befejezik. Mondani sem kell, az istenek le voltak nyűgözve. Mekkora szerencse, hogy Loki ennyire eszes. Mekkora szerencse, hogy ilyen ravasz. Asgard falának alapzatát ingyen kapják meg. Mindannyian bólogattak, és mindannyian büszkék voltak magukra. Itt van egy olyan rész, ami számomra egészen lenyűgöző. A kovács. Szeretném, ha a lovam segítene idecipelni a köveket, amikből megépítem a falat. Nem hiszem, hogy ez észszerűtlen kérés. Nem észszerűtlen, mondta Odin. Az istenek bólogattak és egyetértettek abban, hogy lovak nélkül valóban nehéz köveket cipelni. Néha kedvesek, néha gyerekesek, néha kegyetlenek, de mégis ők az istenek. A kovács elfogadta a feltételeket. Nagyon fontos, ez nem csak egy sima kézfogás vagy valamilyen kis apróság volt. Mindannyian esküt tettek,
megesküdtek a fegyvereikre, és megesküdtek Gungnir, Odin lándzsájára, hogy nem fogják elárulni a másikat. Gungnir az Odin lándzsájára tett eskü megszeghetetlen volt. Tehát ez volt az istenek és az építőmester egyessége. Ha befejezi a falat egy tél leforgása alatt, megkapja Freyja istennő kezét, a napot és a holdat. Már akkor gyanús volt, amikor ásni kezdett. Nagyon gyorsan és nagyon mélyen ásott. Amikor az ásással elkészült, fogta a lovát, Svadilfárit, és elindult a hegyekbe. Az építőmester minden hajnalban a lova mellett egyenletes tempóban haladt. A szürke csődör egy szánt húzott magával, amelyen minden egyes fordulóval 20 gránit tömböt hozott. Elképesztően erős volt. A fal minden nap egyre nőtt, estére mindig nagyobb és mindig impozánsabb lett. Odin összehívta az isteneket, ugyanis érezte, hogy baj van. Kvasir, az istenek nyálából született ember, aki ekkor még életben van, azt mondta, hogy egyetlen ember sem lenne képes arra, amire az építőmester. Gyanús, hogy nem is ember. De nem volt mit tenni, mindannyian esküt tettek. Azonban ami biztos volt az az, hogy a nappalok egyre hosszabbak lettek. Minden reggel korábban pirkadt. Az istenek egyetlen reménye az volt, hogy a hó olvadásakor keletkezett sár majd lelassítja a lovat, és nem lesz képes annyi gránit tömböt húzni. Csak hogy ez a ló elképesztően erős és elképesztően biztos léptű volt. A fal magassága ekkor már több száz láb. Elérkezett a tél utolsó napja. Az istenek tanakodtak. Mit tettek? Nem adhatják oda a napot, mi fogja akkor melegen tartani a világot? Freyja istennő haragjáról nem is beszélve. Nem mellesleg Freyja ekkor már biztos volt abban, hogy az építőmester egy óriás. Abban is biztos volt, hogy a fal el fog készülni, ráadásul időben, és abban is, hogy neki Jötunheim, az óriások világába kell menni. Tehát az istennő a haragja csúcspontján kijelentette, ha már úgy is megbukott a tervük, elégtételt akar venni. Cserébe azért, hogy neki feleségül kell menni egy óriáshoz, holtan akarja látni azt, aki ezt az egészet kitalálta. Loki, Laufey fia, szólalt meg Odin. A te rossz tanácsod miatt kerültünk ebbe a helyzetbe. Pont olyan rossz volt, mint az összes többi. Két lehetőség volt. Az első, az építőmester elveszti a fogadást. A másik lehetőség szerint a fal időben elkészül. Akkor viszont Loki halála szégyenletes és lassú lesz. Loki annyit mondott, hogy bízzák rá. Az építőmester rettentő boldog volt. Holnap a nyár első napján befejezi a falat. Az övé lesz Freyja, a nap és a hold. A fal befejeztéhez mindösszesen 20 gránit tömb hiányzott. Pontosan annyi, amennyit a lova egy fordulóval szállít. Azonban a tél utolsó napjának reggelén a lova különösen viselkedett. Az építőmester hívta, de a ló makacs volt, már-már játékos. Történt ugyanis, hogy előbukkant egy másik ló, egy vörös kanca. A vörös kanca természetesen Loki. Svadilfárit, a szürke csődört elcsábította. Az építőmester ideje rohamosan fogyott, tehát neki kellett elhozni a köveket. Azonban akármennyire is erős volt, egyszerre csak 10 gránit tömböt hozott. Annyit bírt el. Eképpen történt az, hogy a nyár első napjának hajnalán a fal nem készült el. Még 10 kő hiányzott. Az építőmester elvesztette a fogadást. Az istenek nevettek, gúnyolódtak vele, mire az emberi alak hirtelen 50 láb magas lett. Tudta, hogy az istenek csaltak, és dühében rájuk támadt. Thor, a mennydörgés istene, aki egész télen távol volt, visszatért.
fogta a pörőjét, Mjölnirt és az óriást egy az egyben megölte. Eképpen történt az, hogy Asgard falát az ellenség építette meg. Nem teljesen, hiszen az utolsó 10 követ, amelyek sokkal rosszabbak voltak, mint amit az építőmester hozott, az istenek rakták oda. És eképpen történt az is, hogy az Ás isten család, amelynek minden tagja megesküdött, hogy egyik fél sem fogja elárulni a másikat, esküszegő lett. Amikor az istenek emberi tulajdonságairól beszélünk, hozzátartozik a csalás és a hazugság is. Loki egy évig eltűnt. Amikor visszatért, hozott egy ajándékot. Sleipnirt, egy csikót. Sleipnir a későbbiekben egy hatalmas, szürke csődőrré nőtt. A leggyorsabb és legerősebb ló valaha. Még a szelet is lefutotta. Egyetlen apró szépséghibája az, hogy nem 4, hanem 8 lába volt. Sleipnir Odin ajándéka. Mindenek atyának saját hátasa. Tehát amikor Loki elcsábította az építőmester lovát, akkor ők így csináltak egy 8 lábú csikót, amelyet Loki világra is hozott. A történet tanulsága az, hogy habár az isteneket mindenek fölött állónak tartották, volt oka annak, hogy a skandinávok nem feltétlenül szerették, de tisztelték és félték őket. Ha arra vagy kíváncsi, hogy Thor pörőjét, Odin lándzsáját, vagy éppenséggel Frey zsebkendő méretű hajóját miért és kik készítették el, a következő részben erről beszélünk. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!